És indulunk, üdvözlök mindenkit. Csatájásban benn vagyok. Egyébként a special eventet akartam volna. Ezeket még kiváltom gyorsan. Volna még a múltkor. Csak arra se volt idő. És szerint ilyen bónuszokat még kiváltottam. Miket lehetett, de figurálnak, amit kell, nem csináltam meg. Na de. Épp időben érkeztünk a koncertre. Nem ezt akartam. Bocsi. Jaj, egy helyi legenda. Oh. Ezt azért elviszem. Mi a szép ezenért? Ezt nem vágtam amúgy. Rohadjon meg. Miért kell mindenkit megtámadnom? Miért kell mindenkinek visszatámadnia? Csak nem kell rá reagálni. Na. És Mona C3-mal jövünk. Egyébként 10-es. 10-es majd betesszük, hogyha mindenki elfogy a kalapból. Mavuikát, meg a többi karaktert is most már jó lesz. Shogun marad. Örömmel látom. Monával jó lesz. Jean is marad a helyén. Ha. Nem is kellett volna annyira randomos hozni. És Wanderer, aki bemaradt. Hát a kártyákat le kell cserélni, mert 1-2 ellázott. Jó, akkor 1, 6, 8. Legalább így csinálhattam volna azt, hogy ja, nem kell. Már mondjuk a sorrend miatt nem mindegy. Még a kártyára írtam volna egy és a nevet, de mindegy. Na, olyan zárkózottak ezek. Hihetetlen, alig várom, hogy már eltűnjenek innen a picsába. Jó, 10-es, 12-es, 14-es, nem találtam 10-est. Jó, C3, kusza nyelven, nem jó? Restless Revolution. Ezek háromszor gyorsan increase the level of Stellaris Phantasm by 3, yes! Már talentezünk. Ó, ez a burst! Végre mehet rá egy heti boss. Mehetünk rögtön. Jó, 2 karakter nem fogja tudni sebezni. Nem baj. Egyik healer, másik gyengébb. Na, miért vagy te közelebb? Én nem felejtettem, hogy Monával folyok. Hova mész? Gyere ide!
Egy párat legalább fel tudtam szedni. Mennyi ilyenünk van? Ja, ami nem elég, oda se elég, oda se elég. Nagyon jó. Ja, hang megint 42-n hagytam, 26, jó. Egyébként a vodokkal megint nem tudok haladni. Igyekszek majd. És most ezt a hetet megnyomom. Meg még szombaton is lesz majd Genshin és Stardew Valley is, ahogy ígértem szerdánként. Viszont Stardew Valley-ből a múlt hetit kihagytam, pedig kellett volna. Úgyhogy lehet, hogy jövő egy szerdán és szombaton is lesz. Elméletileg aztán lesz, ahogy lesz. Mondtam, hogy várj. Hol vagy? Jó, C2-segük már vagyunk, úgyhogy sárjátok meg magától is, magyától is. Fiziküllel még rányomok. Egész jó, és szinte passzívan. Csak így pattogtatni. És mert. Hoppá. Elkapjuk. Elkaptuk. Gyere csak ide! Gyere ide! Vendor, segíts, ha már itt vagy. Köszi. Egyébként a címben még mindig. Addig egyébként lehet kérdezni. Nyugodtan, hogy mi az a szar csapat. 15 karakter alatt még nem írom be a címbe, hogy random a csapat. All Stars, yes. Mindenből nagyon kevés van. Beszek főmentésre van 20 farkam. Miért belemegy az energia? Lehet, hogy akkor érdemes inkább kiváltani. Tesztelgettem egyébként. Vagy működik, vagy nem. Kijelölve hagyja. Ja igen, neki védelmi resistance. Ezzel a csapattal
Rendelő legalább jobb lesz. Még mindig, hogy ezt miért kell nerfölni, nem tudom. De különösen azért is nyomom meg ezt a hetet, mert minden domén elérhető, végre valahára tudok haladni a karakterekkel rendesen. Nem merészej! Ez az! Maradj még! Az hova küldte? Talál egy, alig talál el. Jó, hogy nem sebez akkora, de eltalál. Na és most. Színi sokkoljuk. Bassza, rögtön van a következőre, ez az? Időt indítottam. Jókor nézem, 4 órával később. Ez az, mennyivel gyorsabb volt. De valak az amúgy jött valami frissítés? Ez még mindig demo, ha jól látom, a The Walk, amivel elég régen játszottam már. Nem ugye úgy néz ki. The Last Streamer, meg a No Lights is már pénzbe kerül. Le kellett volna töltenem. Még nem volt az, na mindegy.
De látom, megint nagyon gyorsan gyűlnek ezek a horrorok. Közben lesz mivel kitölteni a következő fél évben a 3 hétfői horrorokat egészen júniusig. Ezt meg ki tudja, hogy mi lesz. Egyébként a következő péntek 13-ra is van bőven elég játék. Mondta, durva volt ez a két burst egymás után, itt meg nem olyan hatásos már. Nem, azért nem olyan rossz. Benn marad az energia mindig. Van végre. Minden belőle. Úgy nézek ki, hogy az új toplistások közül egyet megint ki fogok hagyni. Most már lehet milyen van nagyon magasan. Sirius Danieltől, akitől szintén nagyon sok horror játék van. És a The Floor-Is-Vettel már játszottam. És igen, jól láttam, Csúb is játszott az egyik játékával. A George Likes lezárnya volt az. Egyébként én is szeretem a lezárnyét. Nagyon. Ding. Ez meg volt boss nem kell. Hatos. Van 1 milliónk, úgyhogy ki tudjuk koronázni Monát. De úgy rendesen. Talán normál atakra még jobban elfér. Bár Mona volt az a karakter, akit elsők közül nagyon felvittem. A kódexünk van, picit kell ide is, csak nincs. Nagyon nincs. Ja, Jenvi elvitte. Ningguangot a Lost Prayerért. Most 36-os szintű HP alapú, úgyhogy... Ja, switching character attack 48%-kal. Attack is an opponent deal AoE damage equal to 40% of max HP. Ez inkább HP alapú, jobban sebzőnek való, mint Barbara. Ringo fiacce. Ja, az inkább Mulanira jó. Jó, maradjon a kódex. Jó, rajta felfájnalom. Több lesz a partikló. Jó, párszor be kell még menni abba a domainbe. Monához nem ajánl mást.
Aztán még nem ér volt a kereső. Na mindegy. Például reggel rámentem a gamemade.co-ra, és így eltették a keresőt balra. Most este megnézem jobbra. Oké. Okay. Skyward Atlas adálnak hozzá inkább, és nem Lost Sprayert, úgyhogy Ningwangon maradhat. Pénzit a legjobb nyilván. News Codex azt ajánlja. Utána a Hakushin Ring. És Hakushin Ring receptünk nincs egyébként. Aztán van. De gondolom nem hozzá a legjobb. Lizához is... Lehet, hogy ezt inkább Lizának adom. Vagy Outthorn Eye. Szerintem nincs nekünk. De egy 1000. Thrilling Trace of Dagger's Layers már nem akarok felfejleszteni, pedig lehetne. Főleg, hogy azt se tudom, hogy mi kell neki. Vagy egy újabb Eye of Perception, egy physical damage Monával? Lehetne, de nem akarok. Jó, egyelőre maradjunk a Codexnél, amíg nem refinementet, aztán legfeljebb váltok. Kalandozok vele jobban. Egyelőre. Resistance. Ja, már be van csomagolva mind. Szóval ezt még nagyon sokszor. Meg a napit is, azt is elfelejtettem, aztán a streamen kívül kellett egy F1-jel kiváltanom mindet. Egyébként itt a háttérben meg nagyon szívesen regisztrálnék egy új ilyen kérdőív-kitöltő oldalra. Ha nem lenne mindegyől egyik annyira szar. Ha egyrészt nem jönne olyan kevés felmérés, mint a Jugovnál, ami egyébként a legkevesebb gond. A legkisebb gond. Vagy ne szerettél neki. A felmérések 90%-ából, mint a TGM-nél. Igen, volt egy ilyen Opidei nevű kérdőív-kitöltő oldal. Hát már az első felmérésnél nagyon... Majdnem azt mondtam, hogy vizergerjesztő, de nem vizergerjesztő. Bizalomgerjesztő. Hogy első felmérés rögtön elvisz egy másik oldalhoz, amivel már párszor találkoztam, egyébként pont azért az oldalért. Tulajdonképpen a móblokos regisztrációmat pedig azok, és hát nem tudom, 20-30 ezer forintot köszönhettem már nekik. De az is akkora szar volt, hogy képes volt a felméréseinek az ilyen, hát, őszintén 80%-át átvinni egy ilyen, legalább már a nevét is elfelejtettem, hogy mi az, oldalra, ami egész egyszerűen nem az az oldal, aminek a kifizetést ki kéne adnia. Tehát elnavigál egy másik oldalra, hogy így ott akár ki is töltöm a felmérést, nem adja oda a jutalmat, hanem egy ilyen fiktív fiókra belead X pontot, és hogy ez hol van, vagy mi az, hogy lehet kivenni,
Zseniális. És az obidégen is. Első felmérés pont az volt. Nézem, van 3 elérhető felmérés, és mind olyan. Köszönöm szépen, nem? Akkor már. Mitől lettem ilyen szomjas? Egyébként néhány hónappal ezelőtt még igyekeztem úgy alakítani a karaktereket, hogy két mentésen ne legyen ugyanolyan build, ne legyen ugyanolyan fegyver. Ez ugyanaz, mint a kettő. Aztán a Shogunnál is, Lizánál is. Ugyanazt a fegyvert betettem. Ez már csak megszokásból. Hova lett téged? Oda lett téged. Kártya pajzsára nem annyira osztja a villámáldást. Baszki, ránézek az e-mailekre és mindig meglátom azt az állítszánt. És hogy mennyire örülnék, ha már nyár lenne, hogy heti 2-szer lehetne 3 rövid horror, nem csak hétfőn. De mindig úgy vagyok vele, hogy legfeljebb az állítszánt majd még Naxus Games csinálta, amit egyébként imádom a játékait, mert nagyon jó meg tudja őket oldani. Kivéve, ha én elbénázom. Még állítszannak. Abból láttam képeket, és így muszáj lesz vele játszanom. Szerencsére így feliratkoztam a hírlevelükre, úgymond, Ichion, és így kapom az új játékokról a híreket. Meg könyvezőbe is mentem őket, csak mindig a top listával előteremnek az újabbnál újabb játékok, és így baszki, miért kell ennyit csinálni? Persze nem bánom, de lassítsatok már, emberek. Szegény Let's Playernek már nem bírja a szíve. Hoppá. Ja, a BP kimaxolásra 2900. Domainből már nem kell sok, Leyline-ból nagyon. Dishből Furnishing, az meg lesz. Charles Domain már csak egy.
Kár egyébként a heti dolgoknak kivették. Sajnos. Újat meg... Várjunk. A Genius Invocation TCG-t behagyták. Jó, BP kimaxolásra legfeljebb majd vállalom. Ja, és Imaginarian Theater, minden biztos, hogy meg lesz. Érdeség 8-at kell, fölmentésre azt hiszem 9. Vagy ott is 7 sikerült, nem tudom. Egyébként majd a Wish streamen vasárnap egy kis abiszozás is lesz, csak azt az utolsó 50 primort ki kéne onnan venni. Akár is nézze, ez meg lesz, mert 3 szint. 3, 4, 5, 6, 7 szint, 45. Innen meg már csak egy 5000-es kell. Nem kell fosni. Meg lesz. Vagy még egy heti poszt, az majdnem másfél szint. Erre megvan. Jó, maradékot azért még. Bár majd a sztori végén, mert ez a quest nagyon hosszú lesz. Jó, craftoljuk be. Egyébként vágjátok, hogy tegnap is ezt ittam, nem mindegy. Annyira nem sikerült fennmaradnom, hogy meg se ittam végül. Persze, hogy nem maradtam fel, ha nem ittam meg. Teleszkóban megnézek ott valamit. Ó, ide tették azt a teleszkóp. Szerintem éjszaka lenne érdemesre figyelni. Ott néztem, hogy tűzijátékoztak a Hidden Sherlocknek. Most kéne egyszerre. Yeah! Ahogy bizony. És egyből este lett. Csak megvan. És a pont row megint tele lett. Haskák mindenhol. Jó, hogy ezek legalább egy nap után rögtön visszajönnek. Jó, hogy csak 2 van. Hol van ott a coin? Ja, azt a sávót el is tüntették innen, aki... Volt az annak veszti, hogy mindig mesélek Slapisről. Nagyon sokat. Nem te vagy az. Bushing. I would you like to burn an incense stick? Rex Lapis haláláról? How could a divinity like Rex Lapis die? Even though I witnessed it myself, I can't believe it. He must have just moved back to Celestia. I mean, many of his old adept-like pals are still there, right? As for Leo, I am sure he's made thorough arrangements. Why, you ask? Well, I've lived in my hometown for several decades now, and I sure did miss home a few times while I was here for the ride. Rex Lapis has been with us for thousands of years.
I'm sure you miss us too. Ja, és angolra. Váltsuk az angolnát. Achievement. Eszembe lement. Clear the area, please. Clear the abyssal monsters and return control of the play area of the Parthisaurus. Tényleg? Apparition. Create a nice spirit body. By harnessing the power of nice spirit gravity for the first time. Ez volt, amikor robbantottunk bele. Mert most már egyre távolabbról szívnak be minket a kalandba. Mindenkit biztonságba hazahoztunk. Impressive work, Rush Lotus. You are even quicker than I expected. Paimon thought you'd be super anxious having to wait for us here at Eugene Terrace, but you seem as calm as ever. Bármi azt gondolta, hogy nagyon ideges leszel, de nyugodt vagy, mint mindig. Láttad? Nem ugrál körbe, mint egy slime. If I can't trust you, then I really don't know who I can turn to. My apologies, Lady Tianchuan. I promise I'm not usually late for appointments, let alone by a whole day. Hope you can understand. No apology necessary, Director Who. It was my mistake letting you go to the border by yourself. Don't say that. Even I didn't think the situation would get this bad. Mennyire rossz az ennyire rossz? I'd like to know too. How dangerous is the situation we face? And how does it compare to previous cases? Way worse, like way worse. Huh? So this isn't the first time? Szóval ez nem az első eset? I've never heard of this happening before. Sose hallottam, hogy ilyesmi történt volna. Well, don't forget the border isn't part of the natural landscape. It's more like an old house that's gradually falling apart. So it requires maintenance every once in a while. Sometimes every few centuries, sometimes every other decade or so. And of course, that is the responsibility of the Wangshan Funeral Parlor. Ez a Wangshan temetkezési vállalat. Felelőssége? In the past though, the worst it got was a few small fatter leaks. That's an easy fix with our secret art. It burns it all away, no problem. But this time it's different. Inside the border it's like the whole world has been turned upside down. Az egész világ feje lefelé. Felfordult volna. Do you have any idea what the cause might be? Not so far, no. Talán az abyss. I doubt it. I haven't found any traces of abyssal activity. You're thinking about Natlan, right? Hát arra gondolsz, It igaz? does feel kind of similar. Hasonlónak Not érződik. exactly the same. De nem teljesen ugyanaz. Is Leela's border anything like the Night Kingdom in Natlan? Liyue határa mennyire hasonlít az Éjkirálysághoz Natlanból? Ah yes, I've heard a little about the crisis there, but as far as I understand, the Night Kingdom is a true realm of the dead, while the border is more of a boundary world between life and death. Inkább egy határvilág az élet és a halál között. Yep, it's a demarcation line. Life on side, death on the other. So if the border fails, souls will pour out, and the whole thing becomes a chaotic mix of life and death. Just like what happened all those millennia ago. Élet és halál keveréke lesz belőle. Pont ez történt
annyi ezer évvel ezelőtt. No wonder so many people have been aging faster than normal. Nem soha ilyen gyorsan öregednek az emberek. Arra felé. It's a symptom of death encroaching on the world of the living. Then what should we do now? Akkor mit tegyünk? Burning away the fetter won't do any good, because the issue is the border itself. Lady Dianchan, any progress on this 7-8 day gates method I mentioned last time? Bármi haladása 7 és 8 kapus eljárásra, amit említettem? Yes, we've reduced the locations of 4 of the gates and we should be able to pinpoint the rest of the array before long. Whoa, already? The Tianshan doesn't mess around. Several strokes of luck were involved. Our nation is blessed with good fortune. Wait a second. Várjuk egy percet. Gates method you mentioned. Ez Are a you talking about the one from the sanctification of Tao Du? kapu megoldásra, miről beszéltetek? Tao megtisztításáról beszéltetek? That's the one. You've seen the state of the border. I can't think of any other way to fix it besides a complete do-over. Do-over? You mean make a whole new border? Új alakítás? Úgy értitek, egy vadonatúj határt fogtok csinálni? No, not the whole border. Just the part that's been giving us grief. Which is just as well. Reconstructing the whole thing would be much more difficult. Sokkal bonyolultabb lenne. Szóval mi ez a 7 és 8 kapu eljárás? The 8 gates refer to 8 keynotes in Leo's ley lines. Life, death, repose, concealment, initiation, terrain, fright and injury. They can be used to direct the ley lines energy. Arra lehet őket használni, hogy irányítsuk a ley line-ok energiáját. And the 7? És a 7? That's the requirement for activating the array. The array master will select one gate from the 8 to subdue evil, cutting off its exit path by using the ley line's power to obfuscate themselves. A ley line-ok energiáját használva, hogy obfuszkálják magukat. What do you mean, obfuscate? Hogy érted, hogy obfuszkáljad? As in, disappear from the ley lines completely, never to be seen again. Taking the banished evil along with them. Eldőlni a ley line-okból örökké, hogy soha többé ne lássanak. És hogy magaddal vitt a száműzött gonoszt. So someone has to die for this to work? But you can't seriously be considering this. Szóval valakinek meg kell halnia, hogy ez működjön, nem gondoljátok komolyan. No, don't worry. That's a traditional interpretation, but people just assume that because the lone butterfly sacrificed herself. Átvesztük, mi már meghaltunk egyszer. But let's not forget, they were purifying the whole god. As bad as things are now, it's still a far cry from what they had to deal with. Besides, the border isn't completely ruined, so we're only fixing one part of it. A határ nem teljesen. Nincs teljesen romokban, úgyhogy csak egy részét kell megjavítanunk. If you ask me, as long as the array master can withstand the huge blast of feather, they'll be just fine. Oh, do you have any proof to back up this statement, Director Who? My proof is that I know the most about life and death out of everybody here, unless anyone wants to dispute that. Ott voltunk 500 évvel ezelőtt, láttunk annyi halált. No one? Okay, good. Looks like we're all in agreement. In that case, we can plan our next steps as soon as the Tianchuan has found the remaining 4 gates. Maradék 4 kapu. Director Who? Something to add, Lady Tianchuan?
No, there is something else that I'd like to ask about, but it might not be my place to do so. If you do not wish to answer, then please pretend I never said anything. Nem mondtam semmit. Sure, what is it? Do you believe that today's border crisis would have anything to do with the Wuhan Hill disaster from over a decade ago? Huh? There was a disaster at Wuwang Hill? What happened? Kataklizma volt Wuhan Hillen? Mi történt? Some sort of a natural disaster, wasn't it? There used to be a village there, but then there was a flood or something. Took a lot of lives, and all the survivors moved away. Valami természeti katasztrófa, nem de? Ott volt egy falu, de elsodorta valami árhullám. Rengeteg embert elvitt. És minden túlélő elköltözött. But that doesn't explain how Wuwang Hill became the dark and gloomy place it is today. Maybe there was more to it. De ez nem magyarázza meg, hogy Wuwang Hill miért lett az a sötét és borongós hely, ami ma. Talán több van a háttérben. Phew. No, Lady Tianchu. No, Lady Tianchan. I don't think these two events are related. Excellent. Well, that puts my mind at ease. Everyone, let's meet here again in 2 days. We should know the locations of all the gates by then. Alright, well, I've still got a lot of preparations to make, so I'll be heading back to the funeral parlor now. Sounds good. Ja, If we're all hangzik. done here, I'd better get going too. Itt meg vagyunk, akkor én is megyek. Wait, Lun Yen. I meant to ask, how did you know where to find Hu Tao? Did you already know something was wrong with the border? Taimannak van egy kérdése. Honnan tudtad, hol kell Hu Taot megtaláld? Már tudtad, hogy van valami gond a határral? Oh, that. Yeah, I definitely owe you an explanation. Why don't you meet me at the Adventurers Guild later? I just need to write a letter to my family first. I want to let them know I'm fine. And I also have some questions I want to ask them. Igen, tartozok ezzel egy magyarázattal. Nem találkozunk a kalandorok klubjában később. Csak elírnom egy levelet a családomnak. Tudatom kell velük, hogy jól vagyok, és van egy pár kérdésem. Feléjük? Alright, then we'll see you at the Adventurers Guild. Rendben, látjuk ott egymást. Mi zavar téged, Ningguang? The Wuhan Hill disaster has always haunted me. Still, if Director Who says the incidents are unrelated, I probably shouldn't pry any further. Hát reméljük, hogy a 10 évvel ezelőttihez van köze, és nem a 2500 évvel ezelőttihez. Amber még mindig ott. Egyszer van még mindig. Hey, you know what? We could just glide to Masters right now. Ja, itt van itt a csarnok alatt. Hoppá. Csak megvan. Ő nem tapsol. Ja,
Mi ez a csavaros? Ó, ez az! Decided by destiny. Úgy bizony. Mindenért egyszerre. Jó, mind a kettő kilövő tuba megvan. Traveler, Paimon, over here. Erre. Perfect timing. I Tökéletes literally időzítés. just posted my letter. Palmas adtam fel a levelemet. Anyway, back to your question. Jönni vissza a Let me kérésétekhez. guess. You're probably thinking I predicted the border crisis with some kind of mysterious magic. Vissza a kérdésetekhez, hadd találjam ki. Azt gondoltátok, hogy előrejeleztem a határkrízist valami misztikus mágiával. Well, yeah. Aren't the Igen. wands of Chenyu Vale all experts at Chiman divination or something? A csenyővéli lanok nem mind mesterei a csimen jövendővondásnak, vagy ilyesmi. No, that's simply not true. Ez egyszerűen nem igaz. The Chiman arts have been planned for many Mi generations. történt? And yes, Wind Reader is listed as one of our ancestors in the genealogy. Kábel. Baszki. Igaz, hogy évtizedekkel később nem tudnak ennél jobb kábeleket csinálni, hogy kicsit belemozog és annyi neki. Csodálatos. Hát nem tudom, ez... Szerintem újra kéne indítani a streamet, de nem fogom. $20,000 webkamera, olyan is. Fos. És te azért bazd meg, mert egy kicsit közelebb húztam a fotelt. Mekkora egy rakásszar. De tényleg $20,000 azt hinnéd, hogy maga a webkamera szar, nem a kábel. Jó, akkor szerintem eltűnnek egy pillanatra. A 21. századi technológia, bazd meg. Amikor történik valami hardveresen, és a szoftver romol el. Primitív szar. Tényleg hiába mondják erre, hogy mennyire fejlődik a technológia, kurvára visszafejlődik a szoftvernek köszönhetően. Tényleg kimozog a kábel, és a szoftver kerül újraindítani, bazd meg, mert annyira szar. Annyira szar az egész. Igen, egyik felmennünk a genealógiában. My family are only distant relatives. We branched off from the main family line long ago. By my grandpa's generation, the only Chiman he knew was a few parlor tricks. Néhány trükköt, Put it igen. like this. My grandpa makes a living telling fortunes in Yilong Wharf. But I'm making more than him just Aki selling my katasztrófa handmade turistának arts jött, and az meg crafts. elhúzhat a picsába. Huh. So why exactly did you come to look for Hu Tao? Szóval miért kerested fel Hudaot? Because Grandpa's readings have gone sideways recently. The romance and career fortunes are doing okay. But when TikTokra it comes vissza. to longevity, Legalább történik is valami, everyone's nem csak a suddenly sztori. saying they only have a few years left to live. It gave Grandpa quite a fright. Én nagyapa
jövendő mondásai nagyon félrementek. Románc és karrier jövőképek jól mutattak, de amikor az élet a várható életkorra jött a lépés, akkor mindenkinek csak néhány évet jósolt. Nagyapád kicsit megijesztette. Fearing backlash from his clients, he closed shop and shut himself away at home, trying to divine an answer to the strange readings. But after days and nights of divination, the only clue he got was Wangshang Funeral Parlor. Attól tartva, hogy rossz kritikákat fog kapni a klienseitől, bezárta a boltját és elzárkózott, hogy megpróbálja választ találni a furcsa olvasatokra. De éjjel és nappali jóslás után és az egyetlen nyom, amit talált, Wangshang Funeral Parlor volt. Right around that time, I happened to receive an invitation from the Ministry of Civil Affairs to organize a street fair. So I figured I might as well drop by the funeral parlor to see what Director Who might know about all this. És amikor megkaptam a hívást a minisztériumból, hogy rendezzünk egy utcabált, akkor gondolta, benézek Director Whohoz. Hát, ha tud róla valamit. Oh. Wait, so your grandpa's divinations were correct all along, weren't they? The longevity readings were affected by the border crisis, and Wangshang Funeral Parlor was the answer, because they could fix it. Szóval nagyapád jóslatai igazak voltak. Széthozta vonatkozó jóslatok. A hatáskrízis miatt, igen, Wangshang Funeral Parlor. Köszönjük, hogy majd még egyszer elmondod. Apparently every soul in Liyue is now living under the creeping shadow of death. But so far, we are the only ones in the know. Egyedül mi tudjuk. Egész Liyue halál árnyékában van. Van egy másik kérdésem. Mi a helyzet a ratonfigurákkal? Wait, that's the one I left at Miss Yingar's shop. It's Színgarnál actually a hagytam. product of genuine Chiman art. It's engraved with an exorcism sigil to absorb inauspicious energy in their owner's place, so they won't come to harm. Arra valahogy felszívja a kártékony energiát. I had no idea you'd been holding on to it all this time. Nem tudom, hogy végig nálatok I guess volt. it was meant to be. You're more than welcome to keep it if you like. Úgy néz ki, rendeltetett. When I Megtarthatjátok? first arrived at Liyue Harbor, I passed by a large house and felt a chill go down my spine. So I made a rattan figure and gave it to the young master there. Akkor először elkezdtem meg Liyue Harborba. Elmentem egy nagy ház mellett, és éreztem a hideget, hogy furkas a hátamon, szóval készítettem egy ilyen figurát, és odaadtam a fiatal mesternek. Later on, I also Sincsónak. sensed something similar around Timaeus, so I made another one. And left it Hasonlót at éreztem Center Spring. Timaeusnál is. Megkészítettem egy másodikat is, és ott hagytam. Then I followed Director Who to Wulong Hill, only to find she disappeared without a trace. While I was searching the area, I found Miss Chi-Chi. She was stuck in some kind of crevice, and she seemed to be blocking something from coming through. Követtem Wulong Hillhez, és ahogy láttam, hogy eltűnt, nyom nélkül. Kerestem, közben megtaláltam Csichit. Be volt ragadva valahova. Úgy tűnik, hogy blokkol valamit, hogy kijöjjön. When I tried to pull her out, Akkor megpróbáltam we őt both got kihúzni. pulled into a cold, dark place, which I soon discovered was the border. Mindketten egy sötét, hideg helyre kerültünk. Később felfedeztem, az volt a határ. We wandered around aimlessly for a while, until we ran into Director Who. She'd lit some incense, and was burning Feder left and right with a flaming staff.
Én tástól bajongtunk, amíg meg nem találtunk direktor út. Gyertyát gyújtott és égette a flektort jobbra-balra egy égő lándzsával. There was just too much. There De was így is no túl way she sok could volt. hope to get rid of it all. Worse still, the fetter blocked off the way we'd come in, trapping us inside. Thank goodness you came to our rescue. Nem lehetett volna az összestől megszabadulni, és ami a legrosszabb, elzárta a kiutat. Hála az énnek, hogy jöttetek. Whew, what an ordeal. Still, your family sounds more impressive than you let on. Didn't you use some kind of illusion magic in the border? De családos se semmi. Nem valami illúzió mágiát használtál a határon? Yes. Actually, that and the rattan figures are things I learned from one of my cousins in the main branch of my family. She's been practicing the Chiman art since she was little. She's also the one I posed some questions to in my letter back home. A ratán figurákat a kuzinjaimtól tanultam el. Ők gyakorolják a Chimen művészeteket, amióta kicsi voltam. Ezért kérdeztem tőle néhány kérdést. Kérdések a 7 és 8 kapu metódusról. Wow! Good guess. Yes, I want to know for sure whether sacrificing one of the participants is a necessary part of the method or not. I figured she might know. Megkérdeztem tőle, hogy az egyik résztvevő feláldozása szükséges része, vagy nem. Hát, ő tudja. But Hotel already told us it won't come to that. She said we just need to make sure the person can withstand a strong blast of fetter. Utána azt mondta, hogy erre nem kerül sor, csak azt mondta, hogy ki kell bírnia egy nagy flektorvihart. I certainly hope Ki that's kell, true. túl kell élnie egy But I nagyot a can't help flektort. but feel uneasy about it. I haven't known Director Who for long, but I get the sense that she prefers to keep the truth bottled up sometimes. Ja, néha inkább. Azt érni, hogyha az igazat elzárják. Sure, she talks a lot, and isn't afraid to broach dark and uncomfortable topics, but she really hasn't said much in the way of her own private thoughts. It's like she's already got a plan, and is keeping it to herself. Sokat beszél és nem fél sötét és nyugtalan témákra is kitérni, de nem enged túl sokat a privát gondolataiból. You mean, you think she lied to us? 5 hétet azt gondolhatod nekünk? I wouldn't call it lying per se, but Nem hívnám remember hazugságnak when the persze. Tianquan asked about the incident at Wuwang Hill from a decade ago? Emlékeztek, amikor Tianquan kérdezte az incidensről a Wuhan Hill-nél? Yep. Hotel said that it doesn't have anything to do with what's happening now. Are you saying they actually are related? Azt mondod, hogy valójában köthetőek egymáshoz? Tudod, hogy mi történt akkor? I just heard that there was a flood, but given Csak everything annyit that's tudok, hogy going áradás on, volt. I think it likely had to do with the border as well. That would at least explain the strange weather going on at Wuwang Hill. Ezt legalább megmagyarázná, hogy miért van olyan furcsa időjárás ott. I Bocs, az remember my éghajlat. cousin saying that around that time, the Wangsheng funeral parlor set up an altar on top of the hill. I just assumed it was for a funeral. But now, I can't help but wonder if it was some sort of ritual to try and fix the border. Én oltárt állítottak a hegyen, azt gondoltam, hogy csak egy temetés volt, de valami rituálé volt, amivel megpróbálták megjavítani a határt. Anyway, the ceremony was hosted jointly by two former directors of the Wangsheng funeral parlor, namely Hu Tao's father and grandfather. Én 2 régebbi direktor volt jelen ott. Hu Tao apja és nagyapja. Whoa, really? Hu
house never mentioned her dad to us before. How strange. So you think there's more to the story, huh? Ó, te most sosem említette az apját azelőtt. Szóval több van a háttérben. Yeah, but since she brushed it aside when the Tian twin asked her about it, I don't see how I can broach the topic. I've only known her for a few days. De hogy közelítsünk meg a témát? És néhány napja ismerem. Úgyhogy nekünk kell vele beszélni. Huh? You think we should ask her about it? But she's never opened up to us about family stuff before. What if she shuts us out? És se kérdeztük családi témákra eddig. Mivel csak simán kizár minket? Akkor addig behagyjuk, amíg el nem mondja nekünk az igazat? Hey, that isn't very nice. All right, let's go find her and take it from there. Ja, oké, találjuk meg. I hope my family will write back to me soon. És nem a családom hamarosan visszaír nekem. Legyen úgy, Itt én nem tudom, hogy láttam-e itt. Ja, öreg nyomorult év volt a bankő meg. És meg ide állították, hogy ha történik valami, hogy ki akarja rabolni a bankot. Azt gondolják. De nagyon WC-re kell mennie. Közben. Timéus már haza is ment. Well, hello there, stranger. Did you come all this way just to see me? Shame, this girl still got to work. If only it were after hours. Why did you come feast your eyes on what we've got in store? And just slap of lipstick and a dab of makeup compare these beauties? Why, Benzoicus? Oh, come now, why so stuffy? No one likes someone who can't appreciate and enjoy true beauty. Why not treat yourself to a seasonal gift from Scent of Spring? I promise it'll be unforgettable. Mondom, megint... De mikor tényleg az előző hangja volt, nem a fesztiválos, hanem a sima, akkor egyáltalán nem pattogott a mikrofon. Ja, és bírpasztom is írt, hogy nem csodáltam, hogy tényleg, mit mondtam is, hogy nincs pénzük popfilterre, hogyha egyáltalán kifizetni sincs pénzük a szinkron színészeket. És nem tudom, azok a cégek hogy lehetnek ennyire balfaszok? Ó, tényleg mennyi CG-lem van? 216. Véged. Join the Adventurers Guild. You'll have a blast. Blast. Hoppá. Look out! Well, slow to Spyman, what's up? You haven't spoken in 5 minutes and you're missing me already? Yep, so we thought we'd come hang out Yep. with you. What were you looking at just now? Úgy bizony. Mit néztél az előbb? Something so amazing you wouldn't believe it. But I'm showing you. Ez egy titkos kép rólam? Seriously though, you probably shouldn't joke about that. You don't wanna jinx it. Hogyan? Well, the people in this picture keep appearing in my dreams lately, and none of them are around anymore. So keeping you out of the picture is probably for the best. Talán a legjobb, hogyha nem látjátok. Alright, I quit joking around. Here, take a look. Huh? Wait, are
are they? Menjünk ők. Yeah, my dad and my grandpa. Without this picture, I probably have forgotten what my dad looked like by now. When he passed, I was still too young to understand what was going on. Túl fiatal voltam, hogy értsem, hogy mi történik, mikor elment. Everything I know about my dad I learned from my grandpa. Szóval mi történt vele? There was a border incident on Wuhan Hill about a dozen years ago. My dad tried using the art of Homa to burn away the fetter, but he slipped up and suffered a lethal exposure to it. He died on the spot. Ő elcsúszott rajta és egy halálos dózis kapott flektorból. A helyszínen meghalt. That's awful. Borzalmas. So, is that what made Wuang Hill the way it is today? Szóval ezért lett Wuhan Hill olyan, amilyen ma is. Yep, his mistake didn't just cost him his own life. It took most of the village out and left lasting changes on Wuhan Hill itself. Thankfully my grandpa managed to deal with the fallout, but that's not to say he escaped unscathed. He didn't even make it to 60 before he passed. Szóval nagyapád is értette az incidens apáddal együtt. Well, he never admitted it, of course, but given how fit and healthy he was before that, I would have expected him to have a few more years in him. Sounds like you blame your dad for all this. Úgy hangzik, mintha apádat hibáztatnál az egészért. How could I not? It would be one thing if he was just a spoiled brat who never amounted to anything, but he was a genius. He was and still is the best spellcaster in our family for generations. És még mindig a legjobb mestere a családunknak generációkra visszamenőleg. Grandpa always called me gifted for mastering the Wangshan arts by the age of 8, but by the time my dad was 8, he was already hosting rituals and incinerating fetter all by himself. Rituálékat tartott és fetort írtott egymaga. Fixing the border crisis should have been a piece of cake for him, and he messed up. Who else is there to blame if not him? But maybe the question is, why did he mess up? Talán az a kérdés, hogy miért rontotta el? Because he was an unworthy director. Every past director has burned away all of their belongings when they pass on, leaving at most 1 or 2 items behind. Mindent el kellett égetniük, miután ők lettek a főnökök. Csak egy-két dolgot hagyhattak hátra. My grandpa, for example, left only his head behind. But my dad, he left a whole pile of stuff, including this meaningless picture. But doesn't that show how much he cared? De ez nem bizonyítja, hogy mennyire törődött vele? No, all it shows is that he was unable to let go. And the fact that he couldn't let go is precisely why he fell during that ritual. Ahogy az Avatarban is, képtelen volt elengedni Katarát, és Avatar állapotnak annyi. He was too attached to his aging father, his young daughter and the world where we were all together. That's why he hesitated in that final moment, because he was afraid to die. He lost focus and death won, taking his life and many others. In this line of work we know better than anyone how hard letting go can be. We see it all the time, but as funeral directors, it's the one thing we cannot allow ourselves to fall victim to. Nem engedhetjük, hogy az áldozataivá váljunk
egy dolognak. Like Grandpa always said, we should live in life and die in death. That's the whole basis of the Wangshang funeral parlor's existence. Unfortunately, with my dad, these teachings went in one ear and out the other. He really let everyone down. You don't need to be so hard on him. Sure, he made a mistake, but he can't have meant for things to turn out this way. De egyébként őszintén ez a sztori talán még mélyebbre megy Hu Taonak a történeteibe, mint a maga a karakter sztoria, ez az event önmagában. Hogy tényleg nem lehetne megcsinálni azt, hogy a legtöbb eventet most már karakter sztorikká alakítjuk át, mert mondom, ott van az az event, aminél szinte csak Freminével találkoztunk, azt hiszem karakterek közül csak Freminével találkoztunk. Hogy simán lehetne Freminének a karakter sztoria is, így utólag. De hát... Hogy nincs beleszólásom abba, hogy hogyan legyenek a... Jó, persze van ilyen meghallgatás, amikor meghallgatják a játékosokat is, meg minden, de... Vagy a játékos bázis ennyire ignorás, hogy primo, passzó karakter, mindig csak a meta, az. Sztorikat meg felejtsétek el, minek az, nem ebből áll a játék. Tudod? Ne szidd ennyire... Igen, bekövetett egy hibát, de... Nem akarta, hogy ez történjen. You're missing the point, my little Paimon. It's precisely because he's my dad that I choose not to hold back. There isn't a father in the world who would disapprove of their daughter being outspoken. Because a father's biggest fear is that once he's not around anymore, his daughter will never get to be that carefree, sassy little kid ever again. Minden apa legnagyobb félelme, hogy a lánya, miután elmegy, nem lehet ugye az a szabad, kiszámíthatatlan kisgyerek többé. So I'm gonna keep talking trash about him all I want. And on the off chance he ever overhears me, I know he'll take some comfort from knowing that I never stopped just being myself and living my life my way. Ha sosem hagytam abba, hogy úgy éljem az életemet, ahogy én szeretném. Anyway, so that's a brief history of Wuvankill for you. Anything else on the agenda? Köszönjük, hogy ilyen nyitott voltál velünk. Did you think I'd hide it from you? Ne, we're better buds than that. Mi a pimpók vagyunk ennél? Plus, you did just rescue me from the borders, so I owe you big time. Answering your questions seems like the least I can do. Alright, in that case, Paimon has one last question. Ebben az esetben Earlier, you utolsó said that kérdés. no one will have to die when the array is activated. Is that the truth? Korábban azt mondtad, hogy senkinek nem kell meghalnia, hogyha kinyitjuk a kaput. Ez igaz? Yes, in my highly professional opinion, yes. Okay. That's all Paimon wanted to hear. Bármilyen csak ennyit akart hallani. Try not to dwell too much on all this stuff, okay? There are still 2 days to go, so check out the street fair and enjoy yourself. You said it yourself, remember? Gotta keep a reasonable work-life balance. Te magatok mondtátok, emlékeztek? Tartsunk egyesült a munka és az élet között. I'll see you at Eugene Terrace in 2 days. This time we're gonna turn death to ashes. Monával,
Az hamuvá égetjük a halált. És várunk 2 napot, azt már nem várom ki. Guys, seriously? Go rest and relax while you can. We have a big shop coming up in 2 days' time. Akkor, ahogy mondta, élvezzük, ami maradt nekünk, nem erre. Jöttek itt a part mentén. Scry the sky. Jöttek, ahogy ott van Mika. Aztán leszpoilerezték nekünk, hogy a következő kulcsószara lesz. Kíváncsi vagyok, hogy őt szinkronizálták-e. Öcse. Huh, this doesn't seem right either. These gift envelopes are really hard to make. Mika, ajándékborítékokat készítesz? Készítetted el a hálapénzt? Veres Lotus, what a coincidence. I wasn't expecting to see you here. They showed up that they ünnepled. Oh no. I came to deliver a letter and it just so happens to be during lantern, right? Clee said she really wanted the lantern right gift envelope, so I thought about buying one to take back. Imagine my surprise when I found out you have to make them yourself. I spent a long time trying to make one, but it still feels off for some reason. I can't tell where I went wrong. Shortus, you know more about Leah customs than me. Could you give me some advice on how to improve it? Hadd már gondolkozzak rajta. Ez pattern? Hát így. Közre fogják így? Valahogy? Ja, ezek itt az újak? Jó, fölülre. Ögy. Orange or yellow would work. Ezen mennyik szalagodtam. It looks really nice. Orange or yellow, és már megint kezdi. This gift envelope is lovely, thank you. I never have managed to make one like this myself. Akkor kész. Oh, it's beautiful. So well made, and you did it so fast. You're amazing, Irish Lotus. Tudom. Oh no, I should really get going. I need to report back to the Knights. Thanks for the help, Irish Lotus. I'm sure Cleve will love the envelope. És várunk holnapig. Erre is. Raging. Oh wow. Is it just me, or there are a lot more guests arriving to enjoy Lantern Ride than last year? Hát tudod, elmúlt a Covid. Ja, az nem az a világ. És pontosan mi ez a stand? Hello there, this is the gift envelope consultancy, specially set up by the Ministry of Civil Affairs. Do you know about gift envelopes?
They are a tradition here in the UA. We make them every lantern right and give them to our family and friends, sending them our best wishes. I'm sure you've seen that lots of tourists from other nations have arrived for this year's lantern ride, yes? They're interested in gift envelopes and they all want to give the tradition a try themselves. But understandably, they don't know the first thing about making them. Első dolgot, hogy kell megcsinálni. In response, the ministry has sent me here to set up the consultancy. An account of my penmanship, I guess. Why do you want to make a gift envelope to send good wishes to Keith and Kin? Próbáltam megkeresni, mit jelent a Keith a szótárban. Nem találtam. And Kin, or if you'd like to leave a commemorative envelope for yourself, you can come seek me out for help. Magadnak. Megkérhetsz, hogy segítsek. I can even help add Goya sigils to your envelope or perhaps throw some patterns onto it. In these things and more, I shall help you as far as I may able. Ha már mondott, technika órán én sem voltam a legblérillánsabb. Sok ember jön hozzá segítségért. Oh, lots. So many foreign guests have come in to have envelopes written up that I've had to get a new notepad just to record all their names. But there are just way too many clients. Apart from those who request that I write everything for them, there are also many who ask for suggestions for their well wishes. Segítséget kérnek a jó kívánságaikhoz is. I love to have someone to help me out here, but I am well aware the ministry has no spare manpower during rental, right? If you don't mind, could you have me look at the requests that I recorded on my pad? If you could have me settle some of these commissions, that would be better still. Az is jó lenne. Hát nézzük. Wonderful, thank you for all your help. Please, have a look at these commissions. Have a look at these commissions, és így... Szóval tök mindegy, hogy mit válaszolok. Szóval más mondok, akkor... Mit mond? Más dolgom van most? That's fine, if you're willing, you can swing by later as well. I'll be here manning the counter in the meantime. Alright. Ching. When is Daddy coming back? Is it too late to write him and ask him for some fortune coins? My friend said I have already done some fortune coin swaps. Seems like there are only 10 or so varieties. That is gonna to a far away place, so there's gotta be some different ones over there, right? Of course, I shan't be writing him just some ordinary letter either. It's gotta be a gift. What did they call it again? Anyway, it would be a letter full of words that brings blessings. Neked is szerencsét. Neked is. Úgy vannak együtt. Nektek is szerencsét. Ja igen, ezzel kezdtem a főmentésre, úgyhogy direkt valami mással fogok kezdeni. There is by lamplight. A training ground that the instructor has specially prepared for reserve recruits, fully equipped with a comprehensive set of training drills. These are said to be a remarkably effective way of enhancing a recruit's combat skills. Azt mondják, nagyon eredményes, hogy a tartalékosok képességét felmérjék.
Az éjszakai lámpafény. A lámpafény fúrói. Midday Soldier seems to be troubled by something. Te úgy hatalmas tisztelt a Hoyoverse-nek, hogy de hiába rengeteg szinkron színész nem vállalta el az angol szinkront, mégis ők nem voltak hajlandóak megcsinálni AI-jal, meg pláne, hogy éppen azért sztrájkolnak, azért is sztrájkolnak, hogy ne lehessen AI-jal, úgyhogy nem mindegy. Surely the sergeant is the one in charge. Well, good luck to them. Then we're gonna need it. Then they're gonna need it. Mi a helyzet? Huh? Oh, it's you, Lotus. Phew. You scared me there. I thought the sergeant had come over. If he overheard me, I'd get dragged away for more training. Nem a reptetés van most? Well, the bigger the festival, the busier we are. Lea Harbor is huge and there are so many tourists coming in from all over the world. To maintain order and ensure everyone's safety, the military have set up quite a few new mobile units both in the city and in the wilderness. Do you know what a mobile unit is? Just think of it as a team of military soldiers who provide help wherever they go. As long as you need help, just run up to a squad and ask for assistance and they'll lend a hand. Whether if you're in danger or lost something or even got lost yourself, just go ask them for help. But since we need to cover such a large area, our sergeant has even pulled out to the reserve units that were originally on standby for training. But those reserve units are all made up of rookies who haven't had much training. So the sergeant said, why not hold a temporary training event to up their individual skill level? Ja. Mit rohan ezt ide? És most jött be. Rendezzük egy eseményt, hogy az egyéni képesség szintjüket feljebb tudjuk tolni. I heard that particular sergeant is really tough. Anyone who's been trained by him can't help but shiver when hearing his name. Te is tapasztaltad már a kezelését? I suppose you could say that. His training is actually really effective, but her legs turn into jelly at the mere thought of it. Want to give it a try? During my training I heard him mention your name a lot. He said you're not only a master of tactical deployment, but also excel at hand-to-hand combat. Mestere a harcnak. When you're in the training area, you definitely outperform all of us. Azt gondolkozzak. That's alright, just let me know when you want to give it a whirl. I'm sure Sergeant would be more than happy to have you. Oh, eltűnt. És megint eltűnt, nem? Would you like to participate in the project? I'd like to give it a try. Great, in that case, please follow me. In the rears by lamplight, you must select various secret stratagems and trigger their combat effects to increase your team's combat prowess and ability to score points. The number of secret stratagems you can use will increase as more trails are unlocked. Ilyes titkos stratagámok. Nem olvasom már el, sok az info. A fél lesz megint, inkább hagyjuk a francba. A fél lesz a 90-es. Legyen 40, Monával leszólózom.
Journeys by lamplight fire your soul. But speaking of military tactics, people inevitably tend to think of the offensive power of fire. As such, this drill will begin with fire as its theme. Azt majd én eldöntöm. De őket... Tudod mit? Csak mana. És annyi. Ne adjál be semmit. Mana. Nem érdekel. Strata. Akkor legyen ez, ha már nincs választásom. Fate is upon you. Written in the stars. Jó. Au. Mennyi sebzett? 370-et. Amúgy látszik, hogy a sebzés konkrétan semmit nem ér, hogyha meg a csíkát kell feltölteni. Konkrétan semmit nem ér. De itt az elementális sebzés az, ami számít. Gyere csak le! Látszik a különbség egyből. Fate is upon you. Written in the stars. Aztán gyorsabb leszek. Hát ő... 300 pont. Maradjuk a csapatnál. De... feloldottam. Jó, menjünk most már rendesen. És Pyro-t mondott? Pyro nincs ebbe a random csapatba, de... Nem kell strategálmolni. Nem kell kevesebb a pont úgyis. Azzal. Target acquired. Extract. Light it up. Decided by destiny. Reconstitute. Locked on. A little ambiance. Rise with the sun. Pyroclastic surge.
Műk a sebzés így is rendesen. Light it up. Claim these souls. Your soul in sacrifice. This will brighten up the place. Burn it down. Light up the blazing sun. Let me scry. Fate is upon you. A little ambiance. Shadows of fate. Rise with the sun. Egy csillag. Jó, lehet, hogy egyébként most kipróbáljuk így. Úgy. Vagy így. Jó, most tatakemet azért csak adjunk már bele. Ja, és ezek adják bele a Night Souls Burst. Egyelőre legyen ez. Inkább Hydro-val. Skill damage bónusz. Protected by shield. Nice Soul Blessing nincs. Ja, de kin is hoztuk, mindegy. Nem fognak minket stunolni. For the Lord of the Night. Feel the beat. Fresh and floral. Let me scry. Neutralize. Shadows of fate. Amp it up. Claim these souls. Egyébként a burst nagyon tetszik. Attól függetlenül finishnek. Meg úgy tetszene maga a Delve into destiny. elmentája is a kicsit kezelhetőbb lenne. Legalábbis általam. A little ambiance. Shadows of fate. Power core. Amp it up. Full glory. Submit your Written in the soul stars. in sacrifice. This will brighten up the place. Let me scry. Jó, meg is pusztult. Oh. 50 000 a 3 csillag? Na basszus. Azt vagy tényleg csak a Fear lesson, ami 90-es szintű. Jó, de az egy 20-at. Próbáljuk meg. Talán kin is helyett. Nájdával. A 90-es csak nem lehet olyan nehéz, de hogy nem. Szétkapják a segünket. I see everything.
to memory. Decided by destiny. Reconstitute. Fresh and floral. Delve into destiny. Neutralize. This may hurt a This'll brighten up the place. Time to rock. The Temple of Wisdom. Fate is upon me. Power cord. Committed to memory. A little ambiance. Decided by destiny. Power tested. Extract. This may hurt a little. Shred till I'm dead. Shadows of fate. Written in the stars. Power cord. Let me scribe. Time to rock. Sharing my knowledge. Gondoltam még rosszabb. Nem baj. Ha jól hallottam, akkor mehetünk a következő részhez. Mi a ilyen közel? Chain Arthur and the Rite of Homa. The spirits are calmed and life restored. Today's the day Ningang set to meet up again. It's time to head to Eugene Terrace. Megvárjunk. Ja, ez megint csak Domain Challenge-nek van titulálva. Ezeket meg kiváltom így megint. Fate is called as such. Úgy. For it cannot be changed, nor can it be reversed. Egyébként ezt elfelejtettem megcsinálni. Mindjárt visszajövök. None but be accepted. Táportálnék is, de minek? Ezt megcsináljuk csak, hogy fogyjon. Resistance. Yes. Ja, maradjunk ennél. És újult erővel mehetünk. Én még ezeket megcsináltam kettesével. Kettesével naponta. Csak hogy nem mindig ugyanazzal a karakterrel jöjjünk. Darius by lamplight. General insights. Cunning enemies may change their offensive strategy at any time in a devious attempt to disrupt our defensive rhythm. In such situations, we may be able to draw
upon the power of Anemo and Geo to quickly stabilize our position. Anemo és Geo erejével stabilizáljuk a pozíciónkat. Gint hozom. Complete the charge in Immortal Combat to unlock. Huh. Their skill damage. Ennyire össze van kötve. Oh. Csináljuk egyedül csinnel. Ezt is várjuk. Nem féleszten. Még beállítottam ezeket, nézzük meg milyen így. Nem érdekel, hogy incomplete. Leteszteljük. I swear by my sword. Jóna jöttök? Wind, hear me. Hoppá. Ez ellen szólóban nem sokat tudunk. Ha bemaradt volna egyébként, akkor tudtunk volna jobbat is. Nem fájt. Ja, ezek változtatják. Ez nem tud hasra esni. Nem, ez nem esik hasra. I swear by my sword. És tüzeződik, de nem villámozódik. A saját erejétől. Barbados, guide us. 90. Jó, akkor most normál. És rendesen. Shogun beküldjük. Az egyetlen ebben a random csapatban, aki... Bár... Van Dendro, izé... Na, behozzuk a Shogunt. Szóval megpróbáljuk Monával. Illusion shattered. Fire in the hole. Bring it. Let the mountains be spoiled. Now you shall perish. There is no escape. Ha!
De csak a random csapatokból csemegézek. Illusion shattered. Bring it. Let the mountain's veins boil. Let's fly. Bullseye. Open fire. Delve into. There is no escape. Knock him down. Letting grave names echo. Illusion shattered. Let me scry. Fate is upon you. Take me up. Open fire. Open fire. Yeah. Torn to oblivion. Shine down. Huh. Delve into death. Ha! Open fire. Coming in. Fire in the hole. Let me scry. Bring it. Hear the echoes of the valley. Illusion shattered. Decided by destiny. Now you shall perish. There is no escape. Take me up. Coming in. Knock him down. Absurd. Locked on. Coming in. Megvan a minimum. A többi nem érdekel? Azt a 20-at még tartsd meg magadnak. Jaj, 15 000 volt ott meg 30-100 000. 150 000 meg még ki tudja is mennyi lesz. Tapsolni ki fog. Rátán figurákat még megnézhetjük. Közben. Jó, éjszaka van. Burst is senkinek nincs. Lécitek. Na. Most kellett volna. Úgy bizony. Ja, ott. Oh. Ja, mikor áthalnak ott robbangadnak. Ja, maradék 20 percben ez az envelope. Nem kösz. Ja, ezt csináltam meg, igen. Combat csak az Immortal Combat. Both set up by the Ministry of Civil Affairs. It is set to offer a game where you can use rata figures to battle against each other.
Yes. Yolu. Hey Dave, would you like to try your hand at Immortal Kombat? Mi ez az Immortal Kombat? Simply put, this is a game where rattan figures will engage in combat under our command. This is a game with quite a long history on our end. In the past, we would fashion our own little rattan figures, control them and pit them in combat against one another. Some veteran players could even have them perform a real swordplay. But later, well, everyone found more things to play with, so this game fell to the wayside with the rattan figures becoming purely commemorative items. But when I was little, I loved these little rattan figures. I would pester my family members to play with me and help me make more figures. Mikor kicsi voltam, imádtam ezeket a kis figurákat. Nyugodtam a családtagjaimat, hogy játszanak velem, vagy segítsenek figurákat csinálni. The ones my grandma made, those were fantastic. She taught me everything I know about making them. Grandpa was skilled in crafts and he'd use wood to carve all sorts of awesome weapons, arming my rattan figures to the teeth with them. My parents too would always find time to play with me no matter how busy they were. And who knows, perhaps the rattan figures I'd always put on my desk came to the Ministry of Civil Affairs' notice eventually. And that might be why they opened up a booth related to the figures, which is of course Immortal Kombat. You can be sure that I volunteered myself to take charge of it at the moment. I heard the news and they agreed. So would you like you to give it a try? Trust me, it's great fun. Not to mention how each of them was fashioned by Laia herself, and she's a real pro. Today's the day Ningguang said to Monával? meet up again. Let's head to Eugene Terrace. Ma találkozunk? Párat még csinálok. Ja igen. Ez amúgy tetszik, ez a stratégiai játék. Lehet, hogy meg fogom már ide. Ja, ő az aktív karakter. Nézzük lányánnal. Meccs. Csak egy ilyet fogok játszani, és ha tetszik, akkor többet. Már még maga a... Co-op duel. Stratégia, bazd meg. Egyik szar, mint a másik.
Írtok betűt, azt kell még nekem, bazd meg. Azt sem tudom, mit csináltam. Na, ezért gyűlölöm a kóbot, vártok a végtelenségig ilyenkor mindig. Köszönöm, nem? És ilyenkor meg kirúg, bazd meg. És akkor újra megint, és akkor megint ide, meg megint oda, bazd meg. Úgy ezzel váltottam, mindegy. Akkor nem váltottam, meg külön kell váltani. Külön ide, külön oda, külön amoda, bazd meg akkor. Külön váltsák, nem lehet itt bazd meg, amikor rámegyek. Genshin, a kurva anyádat ezzel a szájba baszott nyomorék kódmóddal, hogy nem tudjátok megjavítani, hogy basszátok meg. Hogy lehet ez még ilyen szar 5 évvel a játék megjelenése után lassan? Még mindig kurva szar. Kurva szar a kódmód. Bírom, hogy a co-op módban még a szabályok is mások, legalábbis máshogy kezdjük. Így könnyű. Mindig elverjük saját magunkat.
Kővel kezdünk rögtön. Egyik rosszabb, mint a másik. Jó, sztorira még van egy pár percem. Ja, megint arra kell felmenni. Mindig a rövidebb úton megyek. Legalább felszívnak ilyenkor. Oh, everyone's here already. Oh, már mindenki itt van. Hey, Pieman, did you have a good rest? Yep, pretty good, thanks. Igen, nagyon geszi. Hogy mennek a dolgok? Since we last met, we've seen an uptick in patient numbers in the UA harbor. Also, my cousin wrote back to me. She mentioned that people have started to get sick in Yilong Wharf as well. Kuzinom visszaírt, említette, hogy Yilong Wharfban is betegednek meg az emberek. Oh no, it's spread to Yilong Wharf now? Már nagyon terjed. But as long as we solve the core problem, the feather in people's bodies will dissipate, and they'll make a speedy recovery. And the good news is that thanks to the Tianxuan's efforts, we now have the locations of all 8 gates. Woohoo! So what's the plan? Yeah, és mi a terve? Tonight we will deploy the array and set up a home altar at each of the gates. This will enable the funeral parlor's secret art to incinerate the fetter. Since the gates are interconnected via the ley lines, the secret art will be amplified to all of Liyue. Not a single wisp of feather will escape his grasp. It's gonna be the biggest purification ceremony in the funeral parlor's history. Szóval, mi a 8 kapu helye jelenleg? You needn't worry, they're all accounted for. Actually, we already knew the locations of the first 4 2 days ago. Cushing has already set out for the Gate of Life in Yilong Wharf. Eganyo is en route to the Gate of Concealment. Nem lehet ilyen gyorsan olvasni, ahogy mondja, vagy ahogy mutatja. At Mount Aotang, Beto is covering the Gate of Right at Goyonstone Forest. And Yerlan will tackle the Gate of Injury at the Chasm. As of last night, we confirmed the locations of the remaining 4 gates. The 5th is at the Gate of... is the Gate of Terrain, into a marsh which the Conqueror of Demons has pledged to defend. The 6th is the Gate of Repose in Qingse village. This one has been claimed by the Bubu Pharmacy Duo. The 7th is the Gate of Initiation, located here in Liyue Harbor. Lion and I will see to this done. See to this one. What about the final gate? Mi lesz a végső kapuval?
Last but not least is the Gate of Death at Wuang Hill, which, let's be honest, has Director Who written all over it. Wait, so you've assigned all the gates already? Szóval már elosztottátok a kapukat? Sorry, you got here too late. Hát akkor hadd találjunk ki. Van egy titkos 9. kapu csak nekem? Yeah, people are always saying 8 gates when they mean 9. It happens all the time, right? Igen, emberek mindig 8 kaput mondanak, amikor 9-re gondolnak. Nope, not in my experience. If you have to take a gate, go steal the entrance instead. First, Lotus, I appreciate your eagerness to help. And as it happens, Miss Lion and I do have a matter we'd like to discuss with you. That's right. But let's discuss it once Director Who's done with you. Így igaz, de beszéljük meg miután Director Who végzett veletek. Meg szóval Director Who... Nak tényleg kellünk valamiért? Sorry, I went ahead and told them I'd be staining you for a little while. I haven't had much time to enjoy myself this lantern ride. And come this evening I have to leave the city again, which means I miss out on all the lanterns. So I want to use the little downtime I have to go hand out some fortune coins to my friends. Then I can at least say I did a lantern ride this year. Thanks for joining me for that. Röptetést ebben az évben? Csatlakozol hozzám? Absolute. This is the one thing Director Who's had to look forward to. Otherwise she'd have set out for Wuhan here by now. Oh, so you were waiting for us all this time? So ennyi ideig ránk vártál? It's okay, since time was tight, I already asked the Tianchuan to pass along my fortune coins to all the people handling the gates. I'm grateful for their help. It should have be the funeral parlor's responsibility after all. Think nothing of it, Director Who. Anyway, I have a few friends left to visit Leo Harbor. Let's do the rounds, shall we? Fourth stanza started. Before they head out to Jingse. Yes. Don't forget to come back here after Director Who is done with you. There's a favor I would like to ask of you. Az emberekre, akik kezelik a 8 kaput. Yeah, you want to drop by and say hello to them? Well, you'd better hurry if you want to make it back in time. The Gate of Life is at Yilong Wharf, and the Gate of Concealment at Mount Aotsang. They are being seen to by Kushing and Ganyu respectively. The Gate of Fright can be found at Goyong Stone Forest, and the Gate of Injury is at the Chasm. Those are assigned to Beidou and Yelan. As for the Gate of Terrain at Dihua Marsh, that's been taken by the Conqueror of Demons. These 5 are all on location already. Schlangen. See you shortly, traveler. We'll be waiting. Hamarosan látjuk egymást, várni fogunk a 8 kapuról. You want to learn more about the gates? Többet akarsz tudni a Well, as kapukról? you heard earlier, the gates are basically 8 key nodes in Liyue's ley line network. Ahogy korábban hallottad, a kapuk lényegében a 8 kulcs része Liyue ley line rendszerének. You must be wondering why the Ministry of Civil Affairs had to do so much work to find out the locations of the gates. Kíváncsi vagyok, miért került ennyi munkába a minisztériumnak a kapuk megtalálása. Well, the Chiman arts teach that the state of the ley lines is intricately linked to human activity.
Each can affect the other. A csimerművészet azt tanítja, hogy lélányok állapota nagyon érzékenyen kötődik az emberi aktivitáshoz. Egymásra hatással vannak. In other words, the gate's locations are subject to change over time. Más szóval a kapuk helyzete idővel megváltozik. For instance, before our ancestors moved to Chenyu Vale, they lived near the chasm. My grandpa says that back then, the gate there was the gate of life. Yet all these years on, it's become the gate of injury. Például mielőtt az őseink Csenyúvébe költöztek, a kezünk közelében laktak, nagyapám azt mondta, hogy akkor úgy hívták azt a kaput, mint az élet kapuja, ennyi évvel később a sérülés kapujává vált. So we had to map out the gates all over again to make sure we're deploying the array properly. Szóval újra kell térképeznünk a kapukat, hogy az akciót rendesen el tudjuk intézni. Szóval, ha már itt vagyunk a Guyon Stone Forest mellett, akkor Bédóhoz beugorhatunk. Ha lenne Liyue-be hajó, megkapom azt a lámpást. Pagodjuk, hogy átrepülök rajta. Igen. Ide meg nem tudok felmászni, gondoltam. És a pillanatban le is járt az idő. De még egy pár dolgot meg kell csinálni. Ó, tényleg. Artifactet kell fejleszteni, bármennyire is. De rossz. Attack és crit damage. Ne hagyjunk annál lejjebb. Jó. Hanyas atakja van itt? 5,8. Találok jobbat. De még hogy találok jobbat? Ennél mindenképp. Vagy melyiken volt egyébként? Ezen volt, ja. Mi akarsz találtam? Igaz, hogy 22% crit damage, de mondom, a flat attack meg a flat defense még mindig megbocsátatlan, nem érdekel. Ja, equip. Úgy bizony. Ja. Hiába kaptunk Boreasból és mindent. Már elfogyott természetesen. És Resistance-ba is még mehetünk még 2-t. Főleg, hogy megint egy 5-ösünk van. Ja, és azt is ki kéne váltani, igen, bányászni is kéne, igen, mindent kéne, igen. 6%-on van ez a szar, meg nem szól. Nem győzöm hangsúlyozni, a Sony Xperia sokkal jobb, mint a Samsung Galaxy, csak mondom. Sokkal jobb. Divination is about precisely foretelling one's written destiny. Over-embellishing that fate only leads to misconception. Már lassan vége felé járok, de talán meg a web eventből
Oké, egyet, kettőt. Ja, Monát fejlesztek, már éppen ideje volt. A random csapatba se írtam még fel mindig. Tegnap írtam fel már Poikát is. Shadows of fate. The wind rises. Bow your head. Illusion shattered. I swear by my sword. Kevesebb energiával kezdtem megint. Shine down. Sajnos most nem tud segíteni. Wretched vermin. There is no escape. Swollen fury. Inazuma shines eternal. Shine down. Illusion shattered. Egyébként, ha már említettem ezt a Wind, hear me. webeventet, nagyon örülök, hogy végre webeventben tudtak valami olyat alkotni, ami... Végre tudtak újra olyat alkotni. Még kicsit interaktívan, mint a mondjuk az utolsó... Mondjuk az utóbbi egy év webeventjei. Aztán talán az utolsó ilyen Fate is upon you. kreatívabb, az a slime-ol platformokon ugrálós vagy volt, vagy legalábbis az maradt meg annyira. Még egy belefér. És végre burst-tel indíthatok. Illusion shattered. Vagy folytathatom. Unsightly insects. Behold. Shine down. Torn to oblivion. Hogy nem tudtak egybe maradni. There is no escape. Shine down. Swollen fury. Know your place. Illusion shattered. Csak azért is eltolom. Inazuma shines eternal. Shine down. Egyébként amióta nem találkoztunk, én mondtam, még Genshinen kívül minden streamet áttűztek YouTube-ra. Illusion shattered. Barbados, guide us. Egyelőre. The wind rises. A 3 darab horror streamet ott vittem. Bow your head. És úgy tényleg sokkal jobb azt streamelni. Swollen fury. Shine down. Let me scribe. És egyelőre sokkal nagyobb az engagement, mint Twitch-en nyomnám a horrort.
Az megvan, csak hogy maradjon. Jó, meg befejezésről terveztem egy kis special eventet. Artifact az már megvolt, váltottam egy jobbra. Virágból, és fogadni mernék, hogy 40%-ig sem megy el. 99%! Élőbe vagyunk még mindig, wow! Ilyen soha nem volt még. Ha. Az már valami. Adott ablak, hol a tökönben van a böngésző. OBS-re inkább nem szarakodok, nem bírom már csak. Jó, ez az. Valamiért nem tudja venni. Igen, ezt az ablakot, te barom, vedd ezt. A Chromium technológiára épülő játékok nem vehetők fel a játékfelvétel használatával, de jó. Amúgy ez az OBS-nek már a 31. változata, verziója, és még mindig nem, de jó. Hogy fejlődik a technológia, mindjárt beszarok. Hát akkor webben nem lesz élőben. Chromium technológiával, bazd meg. Csak hogy ez egy ilyen külön szivatás. Akkor kijelző felvétele. Kurzort ne vegyed. Ezt a kijelzőt, igen. A fejemet pedig száműzet oda mögé, ez az. Nem kell ide a fejem. Ögy.